Ha az utam a Hortobágy keleti szegélyén kivisz a néhai pusztákra, még ma is látni vélem a jószágok izgatott tülekedését az itató körül. Hallom a Gémeskút ágasfájának a nyikorgását, amint magára veszi a vödörvíz súlyát. A lábamnál kutyák lesik a gazdájuk minden gondolatát. A kutyák vezényszó nélkül csak egy intésre terelik az állatokat. 1000 éves örökség ez, ami a vérében van egy igazi kutyának. Izzadtan húzza a vizet a bojtár gyerek. Bottyára támaszkodva ügyeli a rendet a pásztor. Az egyik szeme a bojtáron, a másik a jószágon nyugszik. Ez az ő világa. Ha egy kis változatosságra vágyik a szeme, felkaptat egy közeli dombocskára és megnézi magának a Tokai hegyet. Már a látványából tudja, hogy milyen lesz az idő, mikor kell behúzódni az állatokkal. A pásztorunk talán nem is tudta, hogy azokban a dombokban olyan rég elhalt emberek csontjait őrzi az idő, akik az ő elődei, az első hajdúsági pásztorok voltak. Jöjjenek! Telepedjenek a pásztortűzünk köré. Mesét mondunk önöknek. Egy történetet, amelyet sok-sok ezer éven át szőtt a végtelen puszta. Ez a varázslatos alföldi táj a Hajdúböszörmény és Hajdúnánás határában található szőke és vidizug, amely mindenkoron igen alkalmas volt az emberi megtelepedésre. A Hajdúsági Múzeum még 2019-ben egy jelentős halastavi beruházás kapcsán nagyszabású régészeti feltárásokba kezdett. A szakemberek fejében már akkor megfogalmazódott, hogy a számtalan igen értékes, sok esetben a nemzetközi viszonylatban is ritka vagy éppen egyedi leleteket, az adott korokra vonatkozó történelmi összefüggéseket egy kisfilmsorozat formájában is hozzáférhetővé, megismerhetővé teszik. Ez a szőkezugi lelőhely, amely tényleg mondhatjuk azt, hogy a késő neolitikumtól, a tiszai kultúrától kezdve egészen a 16-17. Századig hordoz megtelepedésre utaló nyomokat magában. Ez egy olyan rendkívüli régészeti lelőhely, amely minden egyes korszakból hordoz magában valami olyan kis érdekességet, olyan kis unikális dolgot, amely tovább árnyalja egy-egy korra vonatkozó régészeti, illetve történeti ismereteinket, és minden egyes korszakban sikerült valami olyan érdekességet találni ezen a lelőhelyen, amely tovább viszi az adott korra vonatkozó ismereteinket. Amikor legelőször fölmerült ennek a kis filmsorozatnak a elkészítése, akkor nagyon sokáig vívódtunk azon, hogy mi is legyen ennek a címe. Végül is a hagyomány és tudomány mellett döntöttünk, de vajon elfér-e egymás mellett ez a két fogalom, amelyeket még egy értelmező kézi szótárban is lapok tucatjai választanak el egymástól. Segítségül hívtuk a régészetet és a társtudományait, hogy eredményeiken és módszereiken keresztül közelítsük egymáshoz ezt a címben szereplő két szót. És úgy gondoljuk, hogy sikerült bemutatnunk egy olyan folyamatot, amely a múltban gyökerezik, de itt él velünk a mindennapjainkban, és már a jövő felé mutat. És ebben a filmsorozatban egy rendkívüli időutazásra hívjuk nézőinket. Filmünk segítségével az írott történelem előtti múlt rejtelmeibe kapnak egy kis betekintést. Történetünk kezdetén lapozzunk vissza pár 10 millió évet a Földtörténet naptárában, és vessünk néhány pillantást azokra a természeti erőkre,
amelyek ez idő alatt gyúrták, formálták a Kárpát-medence, benne vidékünk arculatát is. Ha a földtörténetbe visszalapozunk 10-20-30 millió évet, akkor azt látnánk, hogy a mai geomorfológiai helyzet pontosan az ellentetje volt. A mai Alföldön egy hatalmas hegyvonulatrendszer húzódott, különböző kőzetekből felépülő, vulkáni, karbonátos üledékekből felépülő, illetve friss üledékekből, lepusztult üledékekből álló hegyláncokat találunk, és a mai középhegységi pásztában pedig tengeri üledékképződés zajlott, mély vájú, teknős szerkezetű üledékgyűjtők voltak. És aztán valahogy a harmadik időszak vége felé, ez a miocén időszaknak a középső időszaka, a bádeni emeletnek mondják a geológusok, akkor történt egy jelentős változás itt a Kárpát-medence fejlődésében. Az úgynevezett geomorfológiai inverzió ekkor következett be. Az üledékgyűjtő medencék elkezdtek összezáródni, és a bennük fölhalmozódott vastag üledékréteg elkezdett hegységé emelkedni, a Dunántúli középhegység ekkor képződött, majd aztán a miocén végén elindult egy andezit vulkáni, illetve riolit vulkáni tevékenység, és a Börzsönytől a Zempléni hegységig, sőt ez még folytatódik. Az északkeleti Kárpátokban, keleti Kárpátokban, Kárpátalján, illetve Erdélyben egy vulkáni láncolat alakult ki. Az alföldi térszín pedig folyamatosan ezzel párhuzamosan elkezdett egyre mélyebbre zökkenni, és ez a folyamat mai napig tart. A folyóvízi akkumuláció, a mikrotektonika plusz ezen kiemelkedő felszíneken a szél munkája, az eolikus felszínfejlődés alakította ki azt a felszíni formakincset, amelyet ma láthatunk a Hajdúság, Hajdúhát, illetve a Hortobágy területén. Bizonyított tény, hogy a folyók lerakott üledékanyagának mikromineralógiai elemzése, meg különböző kormeghatározási eredmények azt mutatják, hogy a Tisza, mint a jelenlegi Alföld fő ütőere, fő vízrajzi tengelye, nagyjából 15 és 10 000 évvel ezelőtt kezdett el az érmellékről átváltani a mai folyás irányába. Ez annak köszönhető, hogy kis fiók süllyedékek alakultak ki az északkelet Alföldön, megsüllyedt a Szatmári síkság, a Beregi síkság, a Bodrogköz, Rétköz, Taktaköz területe, és ez az érmellékről magához vonzotta a Tiszát, majd néhány ezer évvel később a Szamost. Tehát gyakorlatilag a jégkorszak végére, a holocén, a jelenkor kezdetére, nagyjából 10 000 évvel ezelőtt már a Tisza azon a fő nyomvonalon folyik, ahol most találjuk, egy kicsit még keletebbre, tehát valószínűleg a Hortobágyot is bekalandozta, és aztán nyugat irányba elsodródva gyakorlatilag fölvette a mai Vásárosnamény, Záhony, Tokaj, Szolnok, Csongrád, Szeged nyomvonalát. Tehát, hogy mikor alakul ki az a földrajzi kép, amit ma látunk, mikor alakul ki az ősi vízrendszerből a mai vízhálózat képe, az nagyjából a holocén kezdete, tehát a földtörténeti jelenkor kezdete, teszik a kutatók, tehát 10 000 évvel ezelőtt már a maihoz hasonló állapotokat találunk. A földtörténeti korok tájformáló tevékenysége a Hortobágy esetében már picit másabb természeti környezetet alakítottak ki. Az egy intenzíven süllyedő ártéri térszín, amely gyakorlatilag a folyószabályozásokig a tiszai áradások következtében egy állandó vagy időszakosan vízborította térség volt. Oda már csak a legfinomabb agyagfrakció jutott el, iszap, illetve agyag, valamint a hulló porból nyilván a Hortobágyra is jutott, és ez a kevert, agyagos, löszös üledék, úgynevezett ázott lösz, vagy alföldi lösz, vagy infúziós lösz képezi a Hortobágy alapkőzetét. Ez a sárgásban alapkőzet, hogyha mondjuk 60-70-80 cm-re leásunk, akkor a Hortobágyon ezt látjuk. A hajdúsági és hortobágyi löszpuszták, szikesek, rétegvilága jellegzetes növénytakaróval rendelkezik, amelyet Györffy István, a jeles néprajzkutató így írt le. A hagyományos pásztorkultúra különböző állatállományokat tartva jól alkalmazkodott az Alföld különböző szintjeihez, emeleteihez. Györffy István néprajzkutató, néprajztudós nagyon szépen leírja a Nagykunsági Krónika című összefoglaló művében, hogy mi ez a
emeletes elrendeződés az Alföldnek. 3 szintet említ. Azt írja, azokon a helyeken, ahol a zöldelő akácok alatt apró tanyák fehérlenek, a dúsfüvű legelőn a címeres szarvú marhák rázzák a kolompot. Tehát ezek a löszgyepek a hátas területeken. Ahol a legelő egy szárazabb, szikes jellegű pázsitba megy át, ott már a rövidfűvű tippanos gyepet a juhnyáj borotválja. Ahol pedig a szekérút belevész a haragos zöld rétbe, ott már a konda bányászik. Tehát gyakorlatilag a löszhátról, a szikes gyepeg, szikes legelőkön keresztül eljutunk szépen a rét világába. A Hortobágy, bár sokak képzeletében csak kietlen szikes puszta, napjainkban nem csak hazánk, de Európa legnagyobb egybefüggő szikes pusztája is. Hogy milyen lehetett ez a természet alkotta vadvízország, a Györffy által leírt emeletes elrendeződés, annak gazdag élővilága, ma már el sem tudjuk képzelni. A 19-20. századi nagyarányú folyószabályozás, valamint az ember táját alakító tevékenysége alapjaiban változtatta meg az Alföld ökoszisztémáját, így a Hortobágy és a Hajdúhát természeti viszonyait is. Kiszáradtak a mocsarak, az éltető vízfolyások, erek, alapvetően változott meg a flóra és a fauna ezeken a területeken. A természetvédelemnek, a Hortobágyi Nemzeti Parknak köszönhetően azonban a végtelen puszta, a Nagy Sömbi ma már nagyjából a több száz évvel ezelőtti arcát mutatja. És a vízvisszapótlásnak köszönhetően újjáé lett több, egykor nagy kiterjedésű mocsár is, a maga még ma is igen gazdag élővilágával. Hortobágyi mocsarak növényvilágára 4-5 dominánsabb mocsári növényfaj jellemző, elsősorban a nád és a gyékények közül a széles és keskeny levelű gyékény, illetve a tavikáka említhető még meg, valamint a szikikáka jelenléte. És ezeknek a különböző kompozíciója alkotja a gazdag mocsárvegetáció növénystruktúrájának a domináns hányadát, de ezen felül még több tucat faj fordulhat elő ezekben a mocsarakban. A hatalmas kiterjedésű mocsarak és lápok egyik jellegzetes faja a kétéltőek közül a vöröshasú unka, amely mind a mai napig tömeges előfordulású a Hortobágyon, azonban állománya csökkenőben van az élőhelyek klímaváltozással kapcsolatos visszaszorulása által, illetve az emberi tevékenység, leginkább az úthálózatok forgalma és ezáltali gázolás, tavaszi gázolások miatt elsősorban. Ez egy rendkívül jó indikátorfaj, amelynek a számossága jól mutatja azt, hogy milyen állapotú egyébként egy vizes élőhely, jól indikálja annak a természetes állapotát. Egyébként ugye 1973. január 1-én alakult meg a Hortobágyi Nemzeti Park, és már 1975-ben a gunkápolnási mocsár vízellátását megkezdték, majd 1976-ban pedig az pusztakócsi mocsarak vízellátását is rendezni kezdték. Ezek rendkívül izgalmas élőhelyek, a herpetofaunájuk szempontjából is kiemelkedően gazdagok, de más aspektusban is védendő területek. Itt kiemelném egyébként a mocsári lápifajok közül ugye klasszikusan a lápipóc, illetve a réti csík fajokat, amelyek tömegesen fordultak elő valamikor, hiszen ugye a réti emberek mindennapjait részben ezekre a halakra alapozódott a fennmaradásuk. A csíkászat jelentőségét mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy például Hajdú-Nánes városában külön bírójuk is volt. 1820-as években és hosszú évtizedeken keresztül például a településen 60-at meghaladó volt azoknak a száma, akik kifejezetten ezzel a tevékenységgel élték az életüket, és a város alsó és felső, tehát északi és déli végének pedig külön csíkász bírója is volt, sőt, mi több csíkászbíróknak esküt is kellett tenniük. Egyébként nagyon hálás vagyok a sorsnak, hogy sikerült ezt az esküszöveget megtalálni a levéltárban, még a 18. század végéről egyébként, amelyben el kellett mondaniuk, eskü alatt kellett fogadniuk, hogy a megfogott hal, csíkhal mennyiségének 1/3 mindenképpen a város előjárósága számára biztosítja. Döntően itt a város piacán fogják ezt árusítani, és ami
ezentúl még különös jelentőséggel bír, hogy például a tolvajlókat, vagy a engedély nélkül csíkkászókat bejelentik az előjáróknak, na és a betyárokat is, ha ilyenekről tudomásuk keletkezik, ez hasonlóképpen. Tehát magyarul egyfajta felvigyázói is voltak a réti társadalomnak. Az egykori nádrengetegek, a lápok, mocsarak titokzatos lakói voltak a pákászok. Ennek az archaikus életformának az emlékeit őrzi a nagyecsedi Somlai Tibor, aki több alkalommal is felütötte pákász kunyhóját Hajdúnánáson a csónakázótó mellett, és mutatta meg ősi halász, vadász, madarász eszközeit. Egy olyan népről beszélünk, aki gyakorlatilag a jégkorszak után letelepedett valamikor itt, és nyilván változott, mert jöttek, mentek itt ugye a népek, cserélődött ez a népesség, de ezek az emberek egy madárvadász kultúrára építve kialakítottak egy olyan életmódot, amikor teljesen együtt éltek a réttel, a vizes élőhelyekkel, együtt éltek ezeknek a vadjaival, a növényvilágával, nyilván mert belőlük éltek. Ezekből egy család, egy komplett népesség a teljes felszerelését, kezdve az élelemtől a ruházatáig, az eszközeig elő tudta állítani. Ezek csíkvarsák, tehát fekvő és állóvarsa, ezzel a csíkhalat fogták, ez igazán semmi másra nem jó a csíkhalra, ami a rétek jellegzetes élőlénye, illetve egy rákvarsa, ami a táplálékforrás egy nagyon komoly bázisát adta. A Hortobágy jellegzetes vizes élőhelyei a legelőtavak, a maguk igen gazdag élővilágával. Ezek a területek alkalmasak a számos partimadár számára költő élőhelyként. Jelesül megemlítendő a Nagygoda, amelynek az állománya rendkívül mértékben zuhant össze sajnos a főszabályozás követően a vizes élőhelyek visszaszorulásával, de a Hortobágy Nemzeti Park területén az utóbbi évtizedekben, hál' Istennek, egy kisebb költőállománya azért megmaradt, illetve kiemelhető még klasszikusan a piroslábú cankó, a bíbic és a gólyatöcs, amely a sekélyvizes szikes mocsaraknak jellegzetes költőfaja, de a kopárabb, vakszikes réteket övező területeken valamikor költött a széki lille is, valamint az ugartyúk nagyobb számban, amely gyakorlatilag már csak a legeldugottabb, fokozottan védett területeken fordul elő Hortobágyon, mint költőfaj, és rendkívül visszazuhant az állománya az 1960-as évek óta. A tavak, mocsarak világa kiváló élőhelyet jelentett, és jelent ma is számtalan madárfajnak. A méltóság teljes daru például, amely a Hortobágyi Nemzeti Park címerállata, ma már nem költ itt, de vonulási időszakban ezrével lepik el a pusztai réteket, vizes területeket. A daru a magyar kultúra egyik meghatározó állata. A néphagyományban kiemelt jelentőséggel bír, jellegzetes krúgotása az ősz eljövetelének biztos jele, egyik elmaradhatatlan hangulati eleme. A darutollaskala pedig egyfajta rangjelző volt a pásztortársadalomban, és a házastársi hűség jelképe is, hiszen általában egy életre választanak maguknak párt. Évszázadokon, évezredeken keresztül ez egy hatalmas darutömegeknek volt egy pihenő területe, a Hortobágy, a Kárpát-medencén belül, valamint a daru egyébként a folyószabályozások előtt egy viszonylag gyakori költőfaj volt ezekben a hatalmas mocsarakban. Erre jó példa egyébként Hajdúnánás közelében is van olyan területnév, hogy darutánc. Ez arra utalhat, hogy így a násztáncát már ott meg lehetett figyelni a darvaknak, és ez egyébként a Hajdúbeszörmény és a hajdúnánási rét terület közelében fekszik, ez a kis területrész, amit így hívnak mind a mai napig. Az ősi, ligetes réti környezet jellegzetes nagy ragadozó madarai a rétisas és a parlagisas voltak, amelyek a 20. század közepére a kihalás szélére kerültek hazánkban. Ez a faj szenvedte el talán a legerőteljesebben a folyószabályozásokat követő erőteljes tájátalakítást, ember általi tájátalakítást. Ez azt jelenti, hogy 1950-es, 60-as évekre 10 körülire zuhant vissza a költőállomány mérete, 10 költőpára mindösszesen, de leírásokból tudjuk az 1900-as évek elejéről, hogy a Tisza és a Duna mentén gyakorlatilag gyakori fészkelőként jelen volt a Magyar Madártan Egyesület és a Hortobágy Nemzeti Park is rendkívüli erőfeszítéseket tett azért, hogy a faj ebből a kipusztulás széli állapotból a térségben legalábbis ki tudjon lábalni, és hát ez sikeresnek volt mondható, ugyanis a faj jelenleg
mintegy 300 költőpárral van jelen a térségben. Rétisas mellett mindenképpen fontos megemlíteni a parlagisast, amely nagyon hasonló tendenciát mutatott. Egyébként ezt a fajt hívták úgy a Hortobágyon, hogy gémes sas, ugyanis ez inkább költőfajként is jelen lehetett feltételezhetően, azonban inkább átvonulóként, vadászó, sztyeppi fajként volt jelen. Elsősorban kisemlősökre vadászik, és gyakran lehetett megfigyelni gémes kutak ágasán pihenve, és innen kapta ezt a gémesas elnevezést. A Magyar Madártani Egyesület 1974 év elején akkor a ragadozó madárvédelmi munkacsoportnak az egyik első feladata volt az, hogy a parlagisas állományát visszahozni, megmenteni, és jelenleg olyan 180-200 pár költ Magyarországon. A Hortobágy mellékének élővilága napjainkra, ha kicsiben is, de már hasonlatos lehet ahhoz a hajdani löszgyepes, szikes, réti, mocsaras világhoz, ahol ezer szám találtak maguknak biztonságos élőhelyet, a vizek, rétek, a ligetes erdők vadjai, madarai, amelyek létükkel biztosítottak táplálékot, megélhetést az itt megtelepülő különböző kultúrák népeinek több ezer éven át.